Ugye milyen sok izgalmas és változatos téma volt a mai Életmódi magazinunkban? Egyetértek veled, sőt azt gondolom, a most következő kisfilmünk is megérdemli nézőink kitüntető figyelmét. Lássuk! A lakásfelújítás legfontosabb szereplői a kivitelezők, a mesteremberek. De vajon hogyan találjuk meg azokat a jól képzett szakembereket, akiknek valóban fontos a minőség és az elégedett megrendelő? A válaszadás joga ma Sámik Gyula faburkolatokkal foglalkozó szakembert illeti. Ez egy nagyon összetett kérdés gyakorlatilag. A minőségi burkolatok kivitelezése, egy kicsit a saját szakmámnál maradjak, én úgy gondolom, hogy több komponensből tevődik össze. Először is kell egy agilis szakember, aki szeretne jó munkát végezni, odafigyel a munkájára és megfelelően precíz munkát végez, továbbá képzi magát folyamatosan. Másrésztről szükség van egy megfelelően magas minőségű gépparkra, aminek az alapköve, hogy ugye megfelelő minőségű pótalkatrészekkel, illetve egyéb kiegészítőkkel lássuk el, hogy a gyártó által hozott és garantált minőséget mi is tudjuk vele produkálni. A harmadik komponens, amire gondolok itt, a segédanyagok. Ebből a három komponensből én úgy gondolom, hogy össze lehet rakni egy megfelelő minőségű munkát. De ha bármelyik részét kivesszük ennek a szent háromságnak gyakorlatilag, akkor már nem lesz igaz az a fajta magas minőségű kivitelezés, amit ígérünk adott esetben vállalkozásunkban. Gyula, biztosan arra is van javaslatod, hogy az árképzést hogyan ellenőrizhetjük. Én azt tudom javasolni mindenkinek, hogy például egy parkettás kivitelezésnél mondjuk vegyünk alapul egy parketta csiszolás lakkozást, bármelyik boltot fölhívjuk, fognak tudni információval szolgálni azzal kapcsolatban, hogy egy négyzetméternek az anyagköltsége milyen tóligárban mozog. Hogyha a kivitelezőtől, parkettástól kaptunk egy árajánlatot, és ez az ár az egységár alatt van, tehát a kivitelezés díja kevesebb, mint maga az anyagköltségünk, akkor valószínűleg tartom, hogy ott valami hiba lesz a dologban, és nem a gyártó által előírt mennyiségű, minőségű anyag lesz beépítve abba a munkába. És hogyan kezdjük bele a felújításba? Én azt tudnám javasolni, hogy ugye, ha van egy fapadlónk, akkor először érdemes kihívni egy szakembert, aki erre ránéz és meg tudja mondani, hogy mennyire lehet felújítani, adott esetben milyen hibákat lehet eltüntetni a felújítás során. Viszont azt tudni kell, hogy ugye rengeteg felületkezelési típus létezik. Az olajozott padlóknál például van egy olyan dologra lehetőség, hogy egy mélytisztítás követően a padlót újra bevonatoljuk, tehát újra fogjuk olajozni. Ez nagyon sok olyan hibát el tud tüntetni egy padló felszínéről, megjelenéséből, hogy utána gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy ez egy újszerű fapadló. A fenntarthatóság ugye onnan kezdődik, hogy anélkül föl tudjuk újítani, vagy tudunk adott esetben dizájnt váltani, hogy kidobnánk mondjuk azt az adott burkolatot. Sokkal kevesebb szemetet termelünk, sokkal kevésbé terheljük a környezetet. Ma már ugye létezik a pormentes parketta csiszolás, mint fogalom. Nyilván ehhez megfelelő minőségű és fajtájú gépparkra van szükség. Pormentes rendszerhez tartozó elszívó egység, az egy 3 lépcsős porleválasztásnak köszönhetően gyakorlatilag a keletkezett por teljes mértékét képes elszívni. Ugye ezt egész pontosan úgy tudjuk megfogalmazni, hogy a 99,997% a keletkezett pornak képes elszívni. Nem kell utána utómunkában idehívni egy takarító csapatot, hogy a házat kitakarítsa. A kivitelezés során azért nincs szükségem pormaszkra, mert gyakorlatilag nem találkozok faporral. Tiszta ruhába jövök dolgozni, és tiszta ruhában távozom. Ugyanúgy, mint ahogy a munkaterületet tisztán kapom meg, és tisztán adom vissza.